Meglátogattuk Kiliti Tomit egy edzésen, és próbálom felmérni azt, hogy milyen állapotban vagy, megkérdezem elsősorban, de térjünk vissza a legelejére. A Hellboxing Kings utolsó gáláján mondhatni tényleg ennyi múlt az, hogy végigmenjen a mérkőzés, és a pontozó bíró kezébe kerüljön a döntés. Hogyan zártad le ezt, hogyan dolgoztad fel ezt az eredményt? Szia, Gyuszi! Mindenki együttése van a győzelemtől. Ez bebizonyosodott. Igazából volt egy nehéz hullám. Egyben, amikor lejöttem a szorítóból, tudtam legbelül, hogy szeretnék egy visszavágót, hiszen nem 100%-os volt a felkészülésem, és mindenféleképpen szerettem volna egy visszavágót. Igazából most kezdtük az alapozást, van időnk normálisan felkészülni, tényleg minden apró dolgot kijavítani, a gyengeségen erősíteni, úgyhogy 100% formában leszek decemberben. Mennyire nehéz pontosan decemberre időzíteni azt, hogy csúcsformában lendüljön egy bunyós? Hát van pár felkészülés már mögöttünk, igazából nagyon jó szakemberekkel dolgozok, Polára, úgyhogy nyilván ez sok mindenben változtathat, de viszont nagyjából azért már tudjuk, hogy kell csúcsformát hozni. Decemberben jön a visszavágó, amit kértél, amire vágytál. Mennyire kell megváltoztatni a stílusod ahhoz, hogy végül a te kezedet emeljék a magasba? A stíluson kicsit agresszívabban és pontosabb, keményebb ütéseket ezen fogunk dolgozni, hogy ezeket javítsuk, és sokkal jobb erőállóképességet kell, hogy hozzak. De én úgy gondolom, hogy te még ennél is előrébb tervezel, jól sejtem? Így van, már megvan a következő, kiszemeltem a Hellboxing Kings keretein belül, úgyhogy alig várom. Kíváncsian várom ezeket a neveket, de most még nem lőjük le ezeket. Jó pihenést, jó edzést és jó felkészülést kívánok neked. Köszönöm szépen.